Szóval, második rész, végre kész, lett időnk. Hogy hova ment ez a gyerek, azt nem tudom. Raktam be forráscsomagokat, hogy szebben nézzen ki minden. Vannak bajok. Csihalja. Mi van? Ja, és normálisabb lett a hangom. Igen, elvileg, hogyha mindent jól csináltunk, akkor normálisabb lett. De ezt majd lassan megnézem. Hogyha nem, akkor majd megcsinálom normálissá. Hát. Amúgy. Már nem tudom, hogy jó a Minecraftnak a hangja. És találtam egy tök jó háttérzenét, amit mindjárt, hogyha normális hogyha vágás közben nem kaptam idegrengest, akkor most rakom be. Mit? Valami házikau. Házikau. Milyen házikau? Aha. Nézd meg a Wordmap-en. Az baj. Mi? Hú? Wordmap-en menj elő. Várjál. Hol? Menj el, melyik irány ez? Hoppá! És tényleg. Kicsit van. Jó, Kicsit megtaláltam. Várjál, szedek kaját és megyek is fölkeresem. Van egy kis baj. Mi van? Szerintem kijött az a creeper bányából, inkább, hogy... Mi van? Hát, itt van Nick. Creeper. És amikor nézem a Wordmap-et, akkor robban a pofám. Szeretek. Húha, ez... Jaj! Hát az nem én Gyűjtötted voltam. az ágyakat? Mi? Csak a tiédet. Hát de bazd Mi? meg! Még egyszer ilyetne az én problémám. Arra kell. De még egy ilyet csinálsz, megdög lesz. Biztos. Hát jó, újra életek. Hát... Nem arról beszél, jó, mindegy. Ja, hát Mi van? Dick. Amúgy tudom. Lehet, hogy ezt az erőforrás csomagot le kéne kapcsolnom, mert nem működik vele a Herobrine izé. Hát jó. Várjál. És ott a koca. Nézd, hogy néz. Nagy fehér szemeivel. Még itten vibrál. Júj! Menj innen! Ja, ezek csak itt így beszélgettek, vagy nem tudom már.
Egyáltalán jó fele megyek. Nem mondod, hogy megint robott egy creeper. Amúgy. Menő. Martin, Ennyi nem, mi van? megint robott egy creeper. Vagy nem? Nem. Amúgy, Akkor az nem ház, az kilátó. És már föl van fedezve. Ja, jó van, oké is. Én megyek hazafele. Hát én is arra mentem volna, csak valami nyomorék geci kiütötte az ágyamat. Hát valamelyik. Nem én voltam. Nem-e? Jelen. Hát én, nem is én. Hát nem én. Lehetséges. Jó van, letelt az első 10 perc. Már megint. Jaj, de jó. Hát most Jó van, de Most elkezdek újraindítottam, ugrálni. csönd már. nem. Újraindítottam, jó, nyugi van. Jó van már. Ne stresszelj Elsőre annyira. is megértettem. De beszélek. Ne stresszelj annyira, és ne is beszélj igazad Ja. van. Nem baj. Majd én azt tudom. Amúgy. Remélem valaki 2000 wattos feszületet futtat át a 2 centis hancúr léceden. Hogy rohadjon le a pikulót. Erre kell menni. Nem igaz, arra kell mennie, majd azt tudom még mindent. Én amúgy megérkeztem. Jó. Mit kezdjek vele? Flexelek. És valami buzi tényleg kiütötte az ágyamat. Most meghaltam volna megint. De most esküszöm a farkamra, hogy nem én voltam. És most nem arra gondoltam, nem arra az dologra gondoltam. És hova tűnt az ágyam? Mert valami egy kiütötte. Honnan tudjam? Ne kérdezzél engemet. Nálam nincsen. Hát de nálam sincs. Nem tudom. Akkor nem tudom. Akkor nem tudom. Gyors, szedek heltet. Úgy van nálam 6 darab piros fejó van, szóval nekem aztán de ne beszélj. Micsoda? Van nálam 6 darab piros fa, úgyhogy nekem te ne beszéljél vissza. Beszarom. Jaj, akkor most gyors szerzek egy ágyat. Mondjuk inkább Elkap. kap el, vagy. Innen. Hát én komolyan mondom, nem hiszem. Na jó, Várja, mert itt pauk. Várja már. Jaj, a tarantula, cselőpóka. Hoppá. Kifeküdt. Like your problem. Mit beszélsz? Nem tudom. Ezt észrevettem. Amúgy ezek a kőcucok itt el fognak tűnni, mert nincsen nálunk tárhely. Igen, jó hallottad, azt mondtam, hogy tárhely. Mit csinálsz? Ide miért adsz tárcát? Kapj jól néz ki. Kap be. Nem. Hát, hogyha lenne valami, akkor talán... De azért legyen egy ide. A betű. Ájű. Na, mert mi baja van? Tik. Hát jól van. Megkergette egy medve, vagy nem tudom. El van keseredve. Oké, működik még minden. Ez mit írogat? Fúha.
én nem megyek bányászni, én komolyan mondom, hát engem ez a kisfiú nem érdekel. Oda. Na, takarodj meg. Na, várjál, van nálam tojás? Remélem nincs. Jaj! Júj, jókor eszmész. Addig sékoljon. Ez egy szexuális ragadozó üldöz, várjál. Várjál csak. Hát, Hoppá. nézd meg! Mi tartott neked az a csirke? Tyúkszemet adtam. Mi kaptam tőle? Mi ez? Mi ez? Mi ez? Mi ez? Hagyjál már! Na, most már visszakaptad. Ennyi. Hát így jó, hogy lefagyaszt egyébként. Jó van, nem baj az. Mit izész, vissza kéne nekem is jutnom a házba, nem nyomorék? Ja, jó, oké, De. azt hogy jó. Ó, te hogy nincsen ágyam? Ó, te. Miért nem raktad le a spam pointot? Nem tudom. Na, Aludjál. TP ott. Aludjál. Hogyan aludja? Ágyal. Jó. Jó, aludjál már. Aludtam. Nem igaz. Te. Hoppá, ez mi van? Nem. Jó van. Na, Nem tépézlek vissza. tépézzem már. Na. Nem foglak. Keresd meg Tettem vissza, ezt magadra hoztad. Ó, te rohadék. Hogy álljon beléd a szítapötő. Ezzel úgy megsértettelek, hogy egy életig nem bírsz felállni. Be is fostam egyből igazad van. Jaj. Mi bajod? Ebből most vagy halál lesz, vagy víz, vagy beleesik a vízbe. Remélem, hogy az első. Hát csak majdnem. Á, figy fenébe. Na. Hú, semmi content nem lesz ebből, hallod? Legalább támadna meg valami minket, vagy nem tudom. Ja, meg ez így eléggé. Előbb megtámadott valami engem, de ez nagyon ez nagyon ramaty volt. Hát eléggé. Viszek egy csomó cukornádot. Hát már most van nálam, csak úgy mondom, 21 jóba. Menősködjek. Anyád. Az már az a rész, ahol rohadtul nem. De itt is el lehet menni, úgyhogy Mi itt megyek bajod? el. Semmi, csak megyek vissza. Aztán néztem, hogy most jó fele megyek, aztán jó fele megyek, csak hát inkább vagyok, úgyhogy egy picit lerövidítem. Roppant leszorom egyébként, de jól van. Oké, hát pont akkor történt valami, amikor... Júj, nem, és nincsen... Menj innen! Bazd meg. Ami azt illeti, megjöttem. Over again. Te miért vagytok hárman? Az jó. Hete. Na, megjöttem én is, és most már én is lerakom a CC pointomat. Ez egy testrész, jó? Bazd meg. Ez nem lehet csúnya szó, ez testrész. Micsoda? Semmi, csak kimondtam, hogy cici, és ez testrész, úgyhogy ez nem lehet olyan csúnya szó. Leszorom egyébként, de jól van.
Ne szarja. Mi nem egyenletes ez a fosz, de jó van. Go and sleep, motherfucker. Aludjál már! Nem. Akkor lekúrok! Te, menj már! Aludjál! Fú, geci! Aludjál már! Szerencséd! Jó, alszok. Perma bannollak a gecibe. Most, hogy jobban megnézel, kurvára csúnya vagy. Jaj. Hát, ezt nem nekem később. Hú, de sül. Szia! Menj már kifele! Jó, akkor az volt a te cuccod, és itt az enyém. Menj már befele. De egyébként, hallod, ezt mindkettőt én hoztam, és egyébként a füstölőből 2 volt. Hol van a másik? Na, a foszból tudja. Nem nálam van, az valahol nálad kéne, hogy csücsüljön. Pedig még tudom is, hogy honnan szedtem el, de jól van. Nekem 8. Jó, most ne sírjál már. Mert mi lesz mi? Hát... Ki leszel száradó? Oké. Elindult. Most jó lesz minden a most jó lesz minden a videóban, már csak kurvára unalmas lesz. Menj már innen. Mekkora kaszásfó. Milyen ocsmány ronda. Te miért nem ékszel? Azért. Biztos? Neked itt. Nálam ágy az nincs. Hát. Persze, hogyha nem lenne... Na most várjál, lelök innen egy skeletont. Hát nem sikerült lelőni. Lelökni. Jó van, akkor maradjál itt. Azok is énesek le... Jó, mindegy, nem mondjuk. Menő. Na, akkor én is alszok. Éjszaka általában már reggel van. Elvileg. Aha. Ó, te... Na, jó van. Ó, sziválvány. Na jó van, csinálj azt, amit akarsz. Én lopálok inni van. Tudom, mit kéne csinálni. Mit? De hogy tudod? Az opszi vagy... nem opszi. Pedig érted? Pedig én azt beraktam, de akkor Igen, miért értem. nem történik semmi? Meghaltam. Nem tudom. Viszont a farmot, amit csinálok, az egy fokkal már jobban halad, vagy alakul. Úgyhogy, ja, legalább. Hogyha van valami jó, akkor legalább az. Csak nem az ki. Ha meg kibaszod, meg buzi vagy.
Ha most mondasz egy olyat, hogy erre basszam el a fákat, akkor komolyan mondom, nem tudom, mit csinálok. Erre basszol el a Kilépek a fákat. picsába. Na jó, akkor depresszió időszak, így. Hát ebbe bele is tört. Fúha. Mi a fasz? Diki a csomót, még a szerencsémet nem van. Neked... Jó, hát ebbe pont beleütöttem az orromat. Hát gondoltam, hogy ez itt nagyon... Micsoda? Hát, ez itt mi? Nem. Iván, segíts! Nincsen nálam fejszes. Azt sem tudom, hol... Azt sem tudom, hol vagy, úgyhogy egyszerűen érdekel, hogy... Megátkozódott egy boci, és most azt kerget. Sounds like your problem. Jó, nem. Csak vicc volt. Loginási verseny. Láva! Hol van? Van nálunk csont. Micsoda? Csont. Csont? Igen. Nincs. Hát az baj, mert most kurvára kéne. Kopogást hallottam az ajtómon, de nem baj. Nyisd ki, nézd meg, és még persze nyugodtan menj ki. Várjál csak. Hát, ha akarom mondani, teljesen biztos vagy. Szerveztem. Pillanat. Szóval amúgy a jön utánam az anomália, megtalált, most meg akar dugni. És hallod? De érted, az Igen? a komoly, hogy csak nekem nem mutassa ki. Ja. És utánam nem jön, érted? De Megint nekem kopogást hallok, de előbb néztem meg, az semmi sem volt ott. Mi az a Páca 2, vagy mi a fasz? Démonok között. Ne menj innen! Hova megy? És Ó, tényleg kurva. elment innen. Na, ez már szexibben néz ki az a fal, amit csináltam. Bazd meg, előbb jön rám egy Tina, most meg jön rám egy fasz. Nem hiszem el. Miért kezdem meg kapával ütni? Ez nem is igaz, ez 4 és felett. Geci, az alsó többet sebez, mint bazd meg a csápját. Mi van? Hát... Mi van már? Mondd ki. Anyád! Mi van? Itt volt, átment a hegyen, és akkor azt vártam, hogy már rég elment onnan, és nem, és még mindig itt van. Megkergettem. Ó. Gyere csak. Jó, van, én is csinálok magamnak cseszet. Hát szerintem ez beglitchelt. That is not my problem. Aha. Hát ez brutál volt. Úgy tudtam. Tudtam, hogy te nagyon gyanúsan jössz. Júj, de sokan vagytok. Én. Persze. Hogy a faszba kell ezt? Ó, bazd meg, Nem hogy... követnek. Aj, geci. És ez mi? Tök.
A ruined portál, huha, miket találok itt bent? Találtál faszti. Nem túl sok mindent. Aha. Akkor valamelyik itt tudja, hogy meg van száll. Ja, ez az, végre is. Tudtam, úgy tudtam. Kapsi. Hoppá, odafigyelni. Jaj. Csihaj. Aha, csihaj. De ez jó mély bánya. Végre nagy bánya. Végre. Amúgy rakok le ajtót, hogy ne jöjjenek be a szörnyek. Meg csinálok egy kis bejárati dekorációt. Fú, Majd ez átcsinálom, undorítóan akkor- fog kinézni, már most tudom. A kurva anyád. Annyira sejtettem, hogy ezt mondod. Csak sejtettem. De még sincsen. És már most kicélkezik a gyerek, hallod? Igen. Hát, ó, Júj! Dankó. Buckreaper. Ez baj. Eme baj. Looking like through survival. Feeling like a little kid. Hogy a rákba kell obszidiánt szerezni? Én ezt már nem hiszem el. Ez most komoly? Ez most... Ez egy vicc. Mi bajod van már megint? Hoppá, dia! Majd Ügyes vagy, felvételen megint látod, baj. hogy miért vagyok ennyire ideges. Mondd már rá. No, vicci. Találtam egy rohadt nagy láva folyót, és akkor rányomtam, mert obszidiánt akartam. Hoppá, még egy, és Opsi, ez az. Csak nem kéne leesni. És akkor végighúzta úgy, hogy nem, hülye vagy, és leesett. Végighúzta úgy az egészet, nem áll. Hogy végig cobblestone lett. Ó, te fasz. Hát geci. De nem baj, már találtam megint. Hát ez rohadt jó bánya, te. Aztán megint elbaszod. Hú, hallod, olyat röhögök, geci. Én nem röhögnék rajta. Én igen. Én nem. Hát te nem, én igen. Édesvári hulikánsz, fájészhatolja már, csiveri a tani. Na, faszról beszélsz. Már. Na, jó. Ne kezdj el nekem itt énekelni ilyen rossz PC játékok második részét. De hülye vagy. Hát picit. Picit. Igen. Ja, akkor számolgassunk, szóval. Megint kaptam kék halált, és megint meghaltam természetesen. Mielőtt kidobott a játék, még pont annyi időt adott, hogy egy zombi megöljön.
Nagyon menően. És hogy hol volt a barlang, ahhoz ötletem sincsen. Hát, ja. Martin, már voltunk itt ennél az épületnél, vagy hát ilyen épületféleségnél itt a ház mellett? Anyád! Mennyi szar kell a izéhez? A Ender Dragonos hátizsákhoz. És én biztonságot találom. Nem találtam meg ugyanazt. Már csak le kéne jutnom valahogyan Deep Slate-ig. Ez horizontálisan buzi. Aha. Oké. Szóval megtaláltam a Deep Slate-et. Azon. Nagyon clutch. Hoppá. De amikor kéne Enderman, akkor sok sincsen, de amikor meg nem. De amikor meg nem kell, akkor meg minden másodpercben van egy. Hoppá, dia. Ennyi diád van ide? Eddig 16. Mi? Hát az előbb szöktél csak. Mindig. Júj! Úristen, bazd! Nem baj. Nem baj. Nem érdekel. Hogy az a... Jól van. Na, most fogok megdögleni, ami nem kéne nagyon. Egyébként miért tetted ide ezt a rohadt nagy fát? Ja, azt légy színezhet ki. Csak úgy Kiszedem. raktam meg. De nem áll légy. Kiszedem. De ne. Kiszedem! Kiszedtem Ne, egy ne blokkot. De, kettő. Ragd vissza most, azonnal. Vagy pedig hát. Nem is van mit csinálsz veled, meg komolyabban mondom, mint a... Nem tudom ki. Jó van. Ügyes vagy. Tudom. Ha azt mondod, hogy vicc volt. Nem volt vicc, de jó. Hát én ezt el is viszem, ezt a sült marhahúst. Megtámadott Na, valami akkor finom. Aha. Megyek ugyanúgy vissza. Lehet én is csinálok magamnak szettet, pont arra. Tudtam. Hogy fuck van.
Hát ezt akkor nem tudom, hogy hogyan kell. Jó van. Szerintem erre a részre ennyi. Sőt, ne várjál, nem. Nem. Már megijedtem, hallott? Hát nem is csináltunk kb. Semmit sem. Ja, de... De a ház az ilyen 5 perc volt. És azt is kb. Te csináltak. Ja. Ó, tudjon rám egy pauk ember. Várjál csak. Menjünk vissza. Így, jól van. Így. Oké. Mint hogyha volt nálam Fire Charge, de nem volt. Van kovakövem. Ó, te hogy szakmai puszi? Úgy csupán véletlenül nincsen kovaköved? Nincs. Miért nincs? Chestjeidbe Legyen. sincs? Hogy legyen mit kérdezni. Amúgy nem tudom, hogy miért nincs. Azért Itt nincs, egy mert nem... creeper! Ne, 2 is! Pedig már tényleg azt reméltem, hogy felrobbantják a veteményest. Na, végre oké. Ó, te hogy ezek még erre is nő. Fúha. Ennyi. És még kis hiba is született belőle. Hallod, beszélni? Kakája. Jó, értem. Ami nem szó szerint, csak úgy, na. Congratulations. Mert mindjárt jövök. Ez a nyomorék jobbkor el sem mehetett volna. Hát én bemegyek egyedül. Mi ez a biom, he? Újraindult a felvétel, és megijesztett valami. Jó. Hú, de befagyott. Mi? Miért fagy be ennyire? Mi van? Amúgy nem tudom, hogy látod, de van egy E betű is. E betű is van. De jó. Aha. Vagy várjál, ez F vagy E? Miért laggolok ennyire? Mi laggoltat? Hát a anomálián a valószínűséggel. Nem áll már Ó, te megint. pont itt van előttem egy Enderman. Ó, te csak... Nagy valószínűség ez meghol. Ó, Egész te mi? Mi? Hol?
Persze, az esőnek most Mi ez? Miért szédülök ennyire? Keci, hát... Ó, faszom. Most látok semmit. Áááá! És ez nem is effekt, hallod? De nem látom. Anxiety, szorongás. És ezt nem én teszem be a videóba. Keci, gyere Nem meg. látok semmit se. Mindent is megütöttem már, de azt... Kurva csirkét még egyszer csak. Mikor áll már el? Az eső? Nem! Izé, ez a effekt. Hallod, mit találtam? Mi van? Hát, Hát végre elállt. Jó, hát akkor oda sem megyünk vissza. inkább az eső álljon már. Jó, összeszedtem pár cuccot, de hát ez brutál volt. Kovács sablon. Disznóros páncéldísz. Azt adhatod ide. Jaj. Merre vagy egyébként? Kalandozok. Mert be kéne fejezni a részt. Óta. Mivel fogadunk, hogy megyek vissza és eláll? Anyát, találtam slime-ot! Azért meg kikillem.